Sziasztok! Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket a Paritja újabb évadában. A mai témánk a cionizmus lesz. Tartsatok velünk! Kezdjük! Amint már megszokhattátok, most is rengeteg érdekes témával készültünk nektek ebben az évadban, és nagyon nagy szükségét látjuk annak, hogy ezt a műsort tovább folytassuk, mert rengeteg olyan pásztor van, akik hamis tanításokat mondanak az egyházba, és félrevezetik Istennek a népét, és ennek az egyik olyan fő témája, ami a napjainkban nagyon elő van véve, az nem más, mint a cionizmus. És ezért itt is van velem a mai napon is Varga Zsolt pásztor, és szeretnélem megkérni, hogy akkor köszöntsd a nézőket, és mondd el egy pár szóban, hogy miért látod te is szükségesnek, hogy újra elővegyük ezt a műsort. Nagyon nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit. Hát a szükségessége ennek a műsornak abból adódik, hogy nagyon ragaszkodunk Isten igéjéhez. És Isten igéje, mint iránytű az utolsó időkben meg fogja mutatni az Isten által kormányzott világnak az eseményeit. És hát belemegyünk az utolsó időkbe, amit a keresztények végidőknek neveznek, és ebben a végidőkben nagyon nehezen tudnak eligazodni a keresztények, mert a proféciák elszórva vannak a Bibliában, teljességben el vannak szórva, a helyén alkalmazzuk. És ez különösen igaz ugye a mai témánknál is, a cionizmusnál, mert láthatjuk azt, hogy rengeteg igét kivesznek a szövegkörnyezetből, mint például láthatjuk, hogy egy nap alatt egy ország megszületi, vagy például a helyettesítési teológiát is nagyon gyakran félre magyarázzák, és már mindent rá akarnak fogni erre, amit felhoznak az emberek ellenérvként, de nem akarok ennyire előre haladni még a mai témánkba, hanem szeretnélem megkérdezni arról, hogy igazából miért is prédikálsz az elmúlt időszakban ennyit a cionizmusról és a zsidóságról? Igen, mert a zsidóság az utolsó időkben egy nagyon nagy szerepet fog betölteni, és a cionizmus hamis tanítása éppenséggel félreviszi Istennek az igaz ügyét. Ugye, amit éppen idéztél az Ézsaiás próféta könyvének az utolsó fejezetéből, hogy láttatott-e már olyan, hogy egy nép egy nap alatt születik. Ott az egész fejezetet kell elolvasni. Most jelen pillanatban a cionizmusnak a zászlóvivői, amelyek sajnálatos módon keresztény egyházban szolgáló pásztorok, nagyon félreértelmezik az utolsó időknek az eseményeit a zsidósággal kapcsolatban. A zsidóság az utolsó időkben óriási szerepet fog betölteni, de maga a cionizmus, az gyakorlatilag ez egy emberi képződmény, ez egy politikai képződmény, háttérhatalmak irányítják. Mondom, ahogy szoktam is mondani, hogy szabadköművesség van ez mögött, illuminátusság van ez mögött, és ezek a pásztorok szabadköműves nagymesterek, és hát az utolsó időknek a nagy-nagy antikrisztusi forgatókönyvét prédikálják. Szóval akkor az állításod szerint külön kell választanom magát a zsidóságot és a cionizmust. Így van. Sokszor azt mondják, hogy mi antiszemiták vagyunk. Mi nem antiszemiták vagyunk, mi nagyon szeretjük a zsidó népet, hiszen Isten választott népe. Mi anticionisták vagyunk, hiszen a cionizmus ez egy olyan képződmény, amelybe Isten jelen pillanatban nincsen benne. Tehát most nem támogatja a zsidóságot Isten a cionizmusnak a területén, hanem Isten szuverén módon hajtja végre az ő világkormányzó hatalmából az utolsó idők jeleneteit, és az utolsó idők egyik nagy jelenete, fő témája a zsidóságot meg szeretné menteni Isten. És lesz egy nemzeti újjászületés, egy nemzeti megtérés, de a cionizmus, amely igazából emberek által létrehozott mozgalom, az nem az a nemzeti megtérés, amit ők mondanak, hogy 1948-ban ugye kiáltották, Ben Gurion kikiáltotta Izrael államának a létrejöttét. Ez nem az az állam, nem az a bibliai állam, ami az Ószövetségben szerepelt. A bibliai államban volt főpapság, volt áldozati rendszer, de a dávidi időszakban is volt királyság. Ugye Saul volt az első király, aztán Dávid volt, aki követte, az is teokratikus vezetésen alapult, és profétai kegyelmet kapott a király,
és proféták szolgáltak a király körül. Ezt most nem látjuk Jeruzsálemben, hanem a bűnt látjuk, ahogy Jeruzsálemről mondja a Jelenések könyve, hogy Szodomának és Egyiptomnak hívatik ezekben a napokban. Amúgy ez nagyon érdekes, hogy pont amikor rengeteg pásztort hallgattam az elmúlt időszakban, és tényleg lesokkolt az, hogy az amerikai egyházban mennyire nagy sötétség van ezzel a témával kapcsolatban, és ez olyan, mintha ezeket az igéket, amiket te felsoroltál, most például ezt a Szodomát és a Gomorrát, mintha figyelmen kívül hagynák teljesen. És amit ugye említettél, hogy Istennek a szuverén hatalmában van az ítélet, pont úgy forgatják ki ezeket. Most volt szerencsém, vagy kevésbé szerencsém egy podcasten meghallgatni arról, amiben a zsidóságot tárgyalta egy amerikai pásztor, és azt mondta benne, hogy Istennek a szuverén hatalmában van a zsidókat elítélni, ezért nincsen a zsidónak szüksége a megtérésre. Igen, ez egy óriási bődületes tévtanítás. Jézus azt mondta Nikodémusnak, hogy szükséges néktek újjászületnetek. Tehát ez azt jelenti, ott a görög szöveg kifejezése, hogy szükséges néktek felülről születnetek, és mond egy példázatot Jézus, hogy a szél fúj, amerről akar, nem tudod honnan jön és hová megy, hallod a zúgását, de nem tudod irányítani, és nem tudod, hogy hogyan, miképpen végzi az ő munkáját. Hát ezt Jézus a Szent Szellemről mondta. A zsidóságnak a Szent Szellemre van szüksége. Tehát ameddig a zsidóság nem kap Szent Szellemet, ez pedig akkor történik meg, amikor a názereti Jézus segítségül hívják. Az Úr Jézus Krisztus az egyedüli üdvözítő, nincs rajta kívül más, akin üdvösséget lehetne szerezni és kapni ajándékba, és ez miatt ugye ezek a tévtanítók a kárhozatba sodorják a zsidó embereket. A zsidó embereknek szükségük van Jézusra, és hogyha nem kapják meg az evangéliumot, akkor azok a zsidó emberek elvesznek a haláluk pillanatába. De a haláluk pillanatáig valamikor megtér egy zsidó ember, akár milyen nemzetiségből való, az újjászületik, és az üdvösségbe kerül. És ez a probléma ezzel, óriási sátánista tanítás, mondhatnám tévtanítás, és ez miatt az emberek sajnos félre vannak vezetve. Igen, és szintén ebben a podcastben említettem meg John Hagee, ő volt a pásztor, akinek a podcastjén meghallgattam. Szerintem az interneten már nagyon sokan tudják, hogy ő tipikus az a cionista prédikátor Amerikában, aki már inkább politikusnak, mint sem pásztornak megy el. Igen. És ott mondta el, hogy ugye a keresztény nem az lenne a feladata, hogy a zsidókat térítsen, hanem hogy az a feladatunk, hogy vigasztaljuk Istennek a népét, azért, Istennek a népe ugye az Izraelt értette alatta, azért, mert milyen traumák érték, például a holokauszt alatt, meg hogy terrortámadásokat értek a óriási tévtanítás, amit mond Persze. ez a pásztor, mert ez a profécia Keresztelő Jánosba teljesedett be. Keresztelő János, mikor kiállt, akkor pontosan vigasztalta, az Isten bárányát hirdette, hogy jönni fog. Nem én vagyok az, aki segít rajtatok, hanem aki utánam jön. Ő nagyobb nálam, még arra se vagyok méltó, hogy a sarúja szíját én megoldjam, és ő lesz az, aki Szent Szellemmel és tűzzel keresztel titeket. Ez az üzenet, ez a profécia Keresztelő János szolgálatára mutat előre, és Keresztelő János ezt a proféciát be is töltötte. Hát mivel másképpen tudnánk vigasztalni a zsidóságot, a zsidó embereket, mint azzal, hogy kegyelemből üdvözülhetnek, hit által. És ez a pásztor, ugye John Hagee-ről van szó, ha jól hallottam, igen. Ez a pásztor ezzel a tanítással sajnálatos módon már az evangéliumtól eltért. Ugye Jézus beszél erről a 7 gyülekezetnek írt leveléből, hogy lesznek nikolaita tanítók. És a nikolaita tanítókat az jellemző, hogy összekeverednek a politikával. Ugye pont a John Hagee, ő az, aki nagy trumpista, és nagy imádattal van a cionista amerikai elnök irányába, személyimádatban van. Olyan ódát zenget róla, hogy annyira méltónak tartja Trumpot az ő pozíciójára, hogy ennyit segít Izraelt, hogy egyszerűen lenyűgözött. De egyébként Amerikában például van a Paula White, ő is isteníti Trumpot, és ő Isten nagy embere, és aki nem támogatja Trumpot keresztényként, az az ember nem keresztény. Szóval itt akkora tévtanítások vannak, és hát ugye a kis eretnek Németh Sándorunkat se szabad elfelejteni, aki már évtizedek óta viszi ezt a hamis tanítást Magyarországon, és én emlékszek rám,
hogy a hídgyülekezetében Németh Sándor Pat Robertsontól hozta be, és Pat Robertsontól jön az az eretnek tanítás, hogy aki áldja Izraelt, vagy Ábrahámot, az áldott lesz, és aki átkozza, az átkozott lesz. És itt van az a helyzet, hogy amikor a cionizmusra akárki megfogalmaz kritikát, ők azonnal azt mondják, hogy Isten átka lesz azon az emberen, mert az antiszemita, zsidógyűlölő, náci, fasiszta, mindenfélét mondanak róla, pedig aztán azok az emberek, akik keresztjének szeretnék a zsidó embereket elérni az evangéliummal, bennük van a legnagyobb szeretet, hogy az evangéliummal hívogatják őket Isten kegyelmébe. Pontosan, hát igazából a többi csak egy ilyen máz, amit fel akarna venni, meg egy ilyen kis politikai köppeny látszat, amit próbálna maguknak jóként betüntetni. Van egy háttérhatalmi tervük. Ha őszintén beszélünk, akkor lehet erről is. Ez a háttérhatalmi terv az a cionizmusba és a szabadköművességbe lehet az illuminátusságban eljutni sátánhoz. És itt áldozatokat mutatnak be sátánnak a különböző rendek vagy páholyok, és ezekben a rendekben, nagymesteri tanításokban az a cél, hogy a földre lehozzák Istent. Egy isteni létforma kialakuljon az emberiségbe. Ez isteni létforma, ez azt jelenti, hogy az emberi lázadásban szeretnének átalakulni Istenné. Ugye Benny Hinn hazudozott olyanokat, talán a 82. Zsoltárban van igen, benne, valahogy úgy. hogy Istenek vagytok, a felséges Isten fiai, és ezeket a hamis tanításokat ugye előhozzák, hogy meg lehet istenülni. Csak ez az önmegváltás, a babiloni szellem. És a nikolaita tanítás pontosan ezt építi fel, mint piramisrendszert, hogy az egyházba olyan tanításokat hoznak be, ahol Isten nélkül is el lehet jutni az üdvösségbe, vagy az örök életbe. De Isten nélkül nem lehet, mert Isten az örökké valóság. És tőle származik minden lét. És ők igazából, a szabadköművesek háttérhatalmi törekvésükben azt munkálják, hogy legyen egy világdiktátor, akinek a kezébe összpontosul minden hatalom, politikai, egyházi, gazdasági hatalom. És ez a hatalom, ez egy univerzális hadsereget hozzon létre. És erre a Jelenések könyve ugye mondja a 10 királynak a felállását, a 10 szarv lesz. A 10 szarv közül ki fog növekedni egy kicsiny szarv, az lesz az Antikrisztusnak a szarva. Na most a megtévesztett zsidó emberek, a cionisták, azok pontosan teljes erejükkel, minden anyagiaikkal, mindenükkel azon fognak munkálkodni, hogy a 3. templomot felépítsék Jeruzsálembe. És a 3. templomba tudjuk, hogy az Antikrisztus fog beleülni, sátánnak a leszármazottja, sátánnak a fia, akit a Biblia beszél, így írja le, hogy bolond pásztor, vagy leírja a Biblia fenevadnak, leírja a Biblia törvénytiprónak. Ez a személy, az Antikrisztus fog a jeruzsálemi templomba áldozatokat bemutatni, és jelen pillanatban a cionizmusnak ez a nagy álma, hogy Jeruzsálemben ez a templom megépüljön, a 3. templom, amelybe ugye ők majd várják a messiást, de a proféciák alapján tudjuk, hogy az Antikrisztus fog beülni, az antimessiás. Most azért őszintén, mert valami milyen jó kis propaganda a cionizmusnak az, hogy keresztény pásztorok azt hirdetik például, hogy Isten is cionista, és közben ugye ezt az antikrisztusi vonalat építik hozzá, és ezt segítik elő. Ahelyett, hogy például a zsidóságnak a megtérést hirdetni, mert igazából ezzel csak az antikrisztusnak a birodalmát hozzák előrébb. Pontosan. Isten nem cionista. Hát Isten nem cionista, igen, és hát ott van az is, hogy azt mondják, hogy egy Istent imádunk. De valahogyan mégis Jézusba eltérünk, és hogyha nem fogadják el a Szent Háromságot a zsidók, akkor kérdezem én, hogy mi akkor vagy mi nem fogadjuk el a Szent Háromságot, vagy mi is az ő Istenüket imádjuk. Mi a különbség akkor? Vagy te ezt hogy látod, ezt az elméletet, vagy teóriát? Ez Jézusnak a jelenlétében is már megmutatkozott, amikor azt mondták, hogy hogyan mondhatod te, Jézusnak mondták a farizeusok, meg a zsidó emberek, meg akik Jézusba hittek, zsidók is, hogy mi nem vagyunk szabadok. Hát mi szabadok vagyunk, soha nem szolgáltunk senkinek. Mondják ők, akik éppenséggel a római birodalom rabszolgaságába voltak szinte, teljes elnyomásába, leuralásába. És akkor Jézus mondja, hogy
Hát igazából nektek nem az az atyátok, aki nekem. Nem ő a ti atyátok. A ti atyátok a sátán. János evangéliumban mondja Jézus, akkor azt mondja, hogy azért, mert ti meg akartok engem ölni, és a ti atyátok emberölő volt kezdettől fogva, hazugságnak atya, soha nem állt meg az igazságba. És azt mondja, tudom, hogy Ábrahámtól származtok, de ti nem vagytok Ábrahám fiai. Hát vajon miért mondta ezt nekik Jézus? Azért, mert nem hittek abban a küldöttben, akit a mennyei atya a mennyből elküldött, az Úr Jézus Krisztusban. És ezért egyből Jézus két Istent mutatott, ugye? Mit kért sátán Jézustól? Ha leborulsz és imádsz, akkor mindent neked adok. És nem hiába mondja sátánt a Biblia világ istenének. Tehát itt két isteni uralom növekedik, és Isten országa is növekedik, mint kovász, és az ő uralmának növekedésének nem lesz vége, de sajnos sátán használ embereket az ő királyságának az építésére, és a szabadkönyvesek tégláról téglára rakják sátánnak a birodalmát. És a cionisták azok ekte szabadkönyves, sátánimádó emberek. Ezt ki kell mondani. Ők háborút akarnak, nagyon nagy háborút akarnak, és ezekben a judaista páholyokban akarják azt megoldani, hogy a geopolitikai határokat átrajzolják. Tehát a nemzeti határokat át fogják rajzolni, és ez miatt meg fog változni a Földön, központosítani fogják, centralizálni fogják a hatalom gyakorlását, és ebben a cionista háttérhatalom rendkívül nagy szerepet fog véghez vinni. Ezt nevezhetjük a 10 király felállásának is? Ez a 10 király felállása lesz. Most ebben a korszakban vagyunk. Tehát most jelen pillanatban az Európai Unión kívül még az Egyesült Államok, Kína, Oroszország és India és nagyhatalmak úgy fogjuk meglátni a 10 királynak a fölnövekedését, hogy az űrpolitika hogyan fog zajlani. Az űrbányászat hogyan fog beindulni, és az űrprogramokba mely hatalmi rétegek tudnak az első 10-be bent lenni. Mert ott fog igazából eldőlni, hogy kik azok, akik ebben a 10 hatalmi rétegben szerepet fognak kapni. Hát most ugye látjuk, hogy ugye az első számú helyet elviszi az USA, Oroszország, Kína, és hogy tényleg, ha vele gondolunk, ezek azok az országok, mint nagyon nagy politikai hatalommal bírnak itt a Földön is. Tehát, hogy ez tényleg aláírja azt, hogy ami az űrbe zajlódik már politika, szépen ugye, ami itt volt a Földön, az ugye áttevődik oda. És hát nyilván ennek a fejlesztéséhez szükség van különböző anyagi forrásokra, anyagi támogatásokra, ezért láthatjuk, hogy hogyan alakulnak a gazdasági szövetségek is itt a Földön. De Izrael pontosan ezeknek a nagyhatalmi törekvéseknek áldozatul esett. Tehát most pontosan az a helyzet, hogy Izraelt emelik ki, hogy miattatok kell Iránt megtámadni, mert titeket el akarnak törölni a földről. Miattatok kell háborút kirobbantani, a zsidóság miatt kell igazából fegyverbe vonulni. Én nagyon szomorú voltam akkor, amikor Netanyahu interjút adott Kulifai Máténak, ugye ez a Heteknek a főszerkesztő helyettese, nem tudom pontosan, hogy milyen titulusban van, de minden esetre Netanyahu, amit én úgy látok, hogy a történelemben úgy határozunk meg ilyen embereket, vagy a történelem így írja le ezeket az embereket, hogy háborús bűnösök. Ilyen emberek, amikor népírtást végeznek, mint most a Netanyahu vezetése alatti Izrael, ezeket a történelem úgy jegyzi fel, hogy háborús bűnös és tömeggyilkosok. És sajnálatos módon fegyverbe szólítja egész Európát azzal a manipulációval, hogy most, ha nem fegyverkezik Európa, az iráni bomba Európát is elérheti. És nem látok erre semmiféle esélyt, hogy Irán el akarja törölni Izraelt. Itt egy háttérhatalmi mozgás van, és mindig azt látjuk, hogy az USA robbantja ki ezeket a háborúkat, és terjeszkedik Venezuelába is, Grönland irányába is, mindenféle irányba, és azt látjuk, hogy sajnálatos módon háborút akarnak, és ez a szabadkönyveseknek régi eszközük. És hát ami ebben pont a legfájdalmasabb az, hogy ez a keresztény nem mondott pásztorok asszisztálnak a különböző
teológiai igéknek a kiforgatásával, a különböző elméletekkel, és hogy nem az lenne, hogy felállnak, és akkor azt mondják, hogy ennek a mészárlásnak vessünk véget, hanem pontosan arra biztatják, hogy Izraelnek meg kell nyerni ezt a háborút, és emlékszem, hogy amikor kitört a háború, mi is meghallgatunk egy külföldi amerikai pásztort ezzel kapcsolatban, és ő is azt mondta, hogy ennek a háborúnak nem lehet más végkimenetele, csak az, hogy Izrael nyer. Így van. Izrael nyerni is fog, ahogy mondja a profécia, de nem mindegy, hogy milyen áron. És ha Istenre bízná Izrael most a sorsát, életét, és Jákob háza megtérne Istenhez, teljesen más kimenete lenne ennek az egész háborús történetnek. De mivel ők nem bízzák Istenre magukat, és nem hívják segítségül a názáreti Jézust, ezért az Izrael két részre bontatik. Lesz az Ézsaunak a szelleme, Ézsau háza, amelyet azt mondja a Biblia, hogy Isten gyűlöl. És lesz Jákob háza. És az Ézsau háza 2/3 rész ki fog irtatni. És ez a 2/3 rész fogja az Antikrisztusnak teljesen átadni az uralmat, és kiépíteni az Antikrisztusnak a politikai háttérhatalmat, és vérrel építik meg a Siont. Igazából Mikás próféta könyvében, a 3. fejezetben azt mondja a Biblia, hogy ti, akik vérrel építitek a Siont, és Jeruzsálemet álnoksággal, kiknek fejedelmei ajándékért ítélnek, és papjaik jutalomért tanítanak, és prófétáik pénzért jövendőlnek, és mégis az Úrra támaszkodnak, mondván, avagy nincs közöttünk az Úr, nem következik mi ránk veszedelem. Ugye ezt mondja a próféta, hogy ez fog megtörténni ezzel a néppel, hogy vérrel építik Siont. Ugye a Sion az a Cion, és a cionizmus ebből a szóból kapta a nevét, hogy Cion, mint Jeruzsálem, ők építik Jeruzsálemet, és vissza akarják teljes mértékben Jeruzsálemnek a fennhatóságát szerezni, kapni, mert erre joguk van, erre örökösök, Ábrahám utódai, és nekik ezt a Siont, ezt Dávid ugye a jebuzeusoktól megszerezte nagy harcárán, és Isten ezt neki adta, és az övéké, az ő tulajdonuk. Csak elfelejtik azt, hogy a názáreti Jézus Krisztus, amikor itt volt a földön, akkor azt mondta, hogy elvétetik tőletek ez a hely. És mint gonosz szőlőmunkások, elvétetik tőletek ez a hely. És azért sírt Jézus Jeruzsálem felett, mert nem ismerték meg a meglátogatásának a napját. És ezért kőkövön nem maradt Jeruzsálembe, és ezt akkor fogja nekik visszaadni Isten, amikor megtérnek az Úrhoz, és segítségül hívják az Úr Jézus Krisztust, és akkor az irgalmasság szellemét ki fogja rájuk önteni Isten. De előtte a 2/3 rész zsidóság, akik most építik vérrel Jeruzsálemet, és a templomot, meg mindent, a templomhegyet, ők ki fognak irtatni a Zakariás proféta alapján, és szörnyű, nagyon nagy veszteség fog érni a zsidóságot. A zsidóságnak a 2/3 része ki fog pusztulni. Így mondja a Biblia, hogy kivágatik. Az 1/3 része meg tűzbe lesz téve, és meg lesz tisztítva szörnyű szenvedések árán. És ezt mind-mind a szabadkönyvesek gonoszsága idézi elő nagy mértékben, mert ha most az egyház, most gondolj bele, az egész világon nem a cionista tanításokat szajkózná, hanem az evangéliumot hirdetné, hány zsidó embert meg lehetne menteni? Hány zsidó ember üdvözülne, újjászületne? Beépülne az egyházba? Elkezdene Jézus Krisztus szolgálatában növekedni, megszentelődni, felemelkedni? Hát egyet pont az ellenkezője történik, hogy a keresztények kezdnek el zsidó tanításokat hallgatni, zsidó dicséreteket hallgatni, meg ilyenek, tehát ők kezdnek el visszamenni a zsidóságba, ahelyett, hogy a zsidókat hoznák ki a kereszténységre. Így van. Úgyhogy az ördögnek ez egy jó nagy zicser. És ezért fel kell állni a pásztoroknak, és Isten igével hirdetni az evangélium tisztaságát, az evangéliumnak az örömüzenetét. És hát akkor szeretném meg is ragadni a lehetőséget, hogy ajánljam nektek ezt a könyvet, ami arról szól, hogy a zsidóknak nincsen szüksége Jézus, és azokat a tévhiteket, tévtanításokat írja le, amiket a cionizmus behozott sajnos az egyházba. Szeretném nektek ezt figyelmet ebbe ajánlani, meg tudjátok nézni az élőfolyó.hu-nak a könyvesboltjába, és ha érdekel titeket ez a téma, akkor nyugodtan olvassátok el ezt a könyvet, mert hiszem, hogy rengeteg olyan tudást tud adni nektek, ami hasznos lesz ezzel kapcsolatban. Ez egy nagyon jó könyv, és rávilágít pontosan az egyháznak a hiányosságára,
Az egyháznak a legnagyobb hiányossága, hogy nem hirdeti az evangéliumot. Mindenbe belebonyolódik, szociális területeken, diakóniai szolgálatba, politikába, amiben csak létezik, infrastrukturális építkezésekbe, intézményrendszerek kialakításába, de az evangélium hirdetése a háttérbe került, pedig Pál apostol azt mondja a Rómabeliekhez írt 10. fejezetében, hogy szívem szerint kívánom, és Istentől könyörgöm az Izrael üdvösségéért. Na de hát azért az üdvösségért tenni kell valamit, hirdetni kell. És így mondja Pál apostol tovább, mert bizonságot teszek felőlük, hogy Isten iránt való buzgóság van bennük, de nem a megismerés szerint. És itt ez a szó, ugye az a megismerés, hogy nem értették meg Istennek a szándékát. Istennek az volt a szándéka, hogy megtérjenek, és újjászülessenek, és kegyelemből térjenek meg, hitáltal, és még mindig a törvény cselekedeteiből akar megigazulni Izrael. De ez lehetetlen. Mert a törvény csak Krisztusra vezérlő mesterünk. És éppen ezért itt láthatjuk, hogy mennyire nagy hamis tanítás az, hogyha nincs szüksége a zsidóságnak Krisztus, hogyha azt mondjuk, hogy ez egy helyettesítési teológia, mert sokan azt mondják, hogy az a helyettesítési teológia, hogy azt mondjuk, hogy a zsidónak meg kell térni, hogy a zsidónak Jézusra van szüksége, pedig pont ez az igazság, és ezért volt az, hogy először az apostolokat is Jézus oda küldte Jeruzsálembe, Izrael háza, az Izrael házában kellett hirdetni a megváltást, a lehetőséget, és ez a mai napig nincsen eltörölve, tehát a zsidóknak ugyanúgy szüksége van a megtérésre. Híjával van Isten dicsőségével. Tehát a zsidóság lázadásban van jelen pillanatban. Lázad Isten ellen, és ebből a lázadásból csak kegyelem által lehet kivenni őket. Ezt a kegyelmet pedig az Úr Jézus Krisztus hozta el. És ő adta át. És az ő életén keresztül tudnak ők is ugyanúgy üdvösségre jutni, mint bármely más ember. És ezért mondja, hogy tovább Pál apostol a 10. fejezetben, hogy mert az Isten igazságát nem ismervén, és az ő tulajdon igazságukat igyekezvén érvényesíteni, az Isten igazságának nem engedelmeskednek. Tehát ők egy lázadásban vannak, ők nem engedelmeskednek most az evangélium igazságának. És ez meg egy hatalmas nagy blaszfémia, bocsánat, egy istenkáromlás, hogy kereszténynek nevezett pásztorok azt hirdetik nekik, hogy amúgy ti csak maradjatok a bűnbe, csak maradjatok Isten nélkül, Szent Szellem nélkül, nincs szükségetek Szent Szellemre, majd veletek egyszer valamikor Isten fog foglalkozni, addig pedig kárhozatok el, és kerüljetek a pokolba. Ugye hát tudjuk Megyeri Jonatánnak a tanításait, hogy mekkora nagy hamisságokat tanít, hazugságokat tanít, és a Bibliának az igazságai mennyire nincsenek benne ebbe a tanításban, hogy Talmudot tanítja. Hát ezek a tipikus mesék, amiket Timóteus nem meg is tiltott Pál apostol, gondolom. Igen, és a nemzetségi táblázatok meg nem tudom mik, de ott éppenséggel azt mondja, hogy két napig is lekerül a zsidó ember a pokolba, meg ott el van egy darabig, de majd kijön, meg nem tudom mi. Szóval ezek bődületes eretnekségek, és szörnyű hallgatni az ilyeneket a Biblia fényébe. Azt mondja, hogy nem engedelmeskedtek az igazságnak, mert a törvény vége Krisztus minden hívőnek igazságra. És tovább így mondja az ige, mert Mózes a törvényből való igazságról azt írja, hogy aki azokat cselekszi, él azok által. Hitből való igazság pedig így szól, ne mondd a te szívedben, kicsoda megy föl a mennybe, azaz, hogy Krisztus aláhozza, vagy kicsoda száll le a mélységbe, azaz, hogy Krisztust a halálból felhozza. De mit mond? Közel hozzád a beszéd a szádban és a te szívedben van, azaz a hit beszéde. És ez a lényeg, hogy a hit beszéde megy át az evangélium hirdetése közben, hogy egy személybe való hit keletkezik a szívükbe, ez a személy pedig az Úr Jézus Krisztus, Isten egyszülött fia, és amelyet mi hirdetünk, és így mondja, mert ha te száddal vallást teszel az Úr Jézusról, szívedben hiszed, hogy az Isten feltámasztotta őt a halálból, megtartatól, mert szívvel hiszünk az igazságra, szájjal teszünk pedig vallás az üdvösségre, mert ezt mondja az írás, ha valaki hisz ő benne, meg nem szégyenül. És itt mondja a következő versekben, csak azért érdekes, mert John Hagin is ebből idéz, ebből a részből, csak elfelejti ezeket a részeket hozzátenni, mert ez így kerek és egész, hogy mert nincs különbség zsidó meg görög közt. Tehát nincs különbség zsidó és görög között, mert ugyanaz az Ura mindeneknek,
kegyelemben gazdag mindenekhez, akit őt segítségül hívják. Tehát, ha valaki nem hívja segítségül az Úr Jézus Krisztust, akkor igazából nincs neki kegyelem. És ő most nagyon nagy problémát okoz a zsidóságba, Németh Sándor is egyébként, meg többiek is, akik ezt hirdetik, ezt a szörnyeletes, bocsánat, de felháborító hamis tanítást, hogy a zsidó emberek vesszenek el, mert nincs ilyen, hogy az a zsidó ember, aki Krisztus nélkül hal meg, majd föltámad az örök üdvösségre. A Bibliának egyetlen egy igéje se támaszza ezt alá. Az új szövetség se, meg az ószövetség se. Úgyhogy ez egy óriási probléma most. Hát a másik pedig, hogy ugye a zsidók mind a mai napig várják a messiást, tehát Istennek a fiát, hogy eljöjjön, vagy hát a szabadítót, és hogyha viszont nem mondjuk el, hogy ki volt az a megváltó, akit ők várnak, akkor ők egy másik megváltót várnak továbbra, és aki pedig az Antikrisztus lesz. Tehát ez a legnagyobb hülyeség, hogy a keresztények benhagyják a zsidókat, hogy várják továbbra, és az Antikrisztusnak az eljöveteli, miközben mi tudjuk, hogy ez nem az igazság, így hogy ő rosszat akar nekik. Így van. Lázadásban van a zsidóság. Lázadásban van, és ebből a lázadásból ki kell őket szólítani, hogy ne lázadjatok az Isten ellen, mert az Isten szeretet, és odaadta a legdrágábbat, Jézust, és ha Jézus segítségül hívjátok, megtartattok. És ezekben a napokban az egyháznak ezt az üzenetet, az örömteljes üzenetet kell átadni, mert mondja is, hogy mi módon hívják segítségül azt, akiben nem hisznek, mi módon hisznek pedig abban, aki felől nem hallottak. Mi módon hallanának pedig prédikáló nélkül. Tehát most pontosan az ellenkezőjét prédikálják nekik az USA-ba, az Amerikába. Hát így elnyugtatják őket a kis hamis hitben. Igen. És ezért Isten nem fogja őket megdicsérni, ha finoman akarok fogalmazni. Hát finoman fogalmaztál, szerintem eléggé, mert ezenek a pásztornak lenne a dolga, hogy Istennek a népét felrázzák, és reméljük, hogy fel is rázza majd hamarosan őket Isten ezekben a napokban. Tehát mi azt tudjuk mondani, amit a Biblia szavai erősítenek az egyházba, hogy zsidó emberek, térjetek meg az Úr Jézus Krisztushoz minél hamarabb, ahogy mondja Keresztelő János, hogy mert a fák gyökerén a fejsze ott van, és amelyik van nem terem gyümölcsöt kivágattatik. Szükségetek van az Úr Jézus Krisztusra. Az Atya megadott mindent, hogy üdvözüljünk, és üdvözüljetek, és nincs más lehetősége. Se zsidónak, se görögnek. És még egy nagyon fontos van itt, hogy igazából amikor ez a lázadás meg fog növekedni, mert ugye ezt ők erősítik bennük. Az egyház ezt erősíti, vagy az egyháznak mondott képződmények erősítik ezt a zsidóságban, ezért egy rendkívül nagy fölfuvalkodottság fogja őket jellemezni, hogy ők a kiválasztott nép, nekik nincs szükségük megtérésre, nincs szükségük bűnbocsánatra, nincs szükségük megváltóra, és ezért rendkívül felfuvalkodottakká válnak, és ezért az emberekben valóban az utolsó időkben meg fog erősödni az antiszemitizmus. Mert a zsidók egy olyan szinten lesznek, hogy szinte ők mindent megtehetnek, mert egy olyan háttérhatalom támogatja őket, mint az USA, vagy egy olyan háttérhatalom, mint a szabadköművesség, mert azért látjuk, hogy benne vannak a zsidó páholyokban, nem csak zsidók egyébként, és ez miatt minden gazdasági, politikai hatalom összefonódik a kezükbe. Csak egyet felejtenek el, hogy Isten mindenható, és Isten az igaz nemzetséggel van. És mindig a Bibliában úgy mutatkozott meg Isten jelenléte, hogy egy sareptai özvegyasszony házába látogatott be Isten, vagy egy Élés próféta életén keresztül adott szabadulást vagy ítéletet, és olyan embereken keresztül, akiknek a szíve igaz volt Isten előtt. Tehát a nagy gazdagságuk, és a nagy politikai hatalmuk, és mindaz az uralom, ami most a kezükben van, az nem fogja őket megmenteni. Sőt, Isten ítélete fog érkezni, hogyha sokáig fognak lázadni, és sokáig fogják csinálni ezt az amerikai pásztorok, vagy akár Magyarországon is, ha vannak ilyenek.
Köszönöm szépen, ez szerintem egy tökéletes zárszó volt, és szeretném megköszönni nektek, hogy itt voltatok velünk ebben a részben. Kísérjétek figyelemmel a csatornánkkal, mert hamarosan érkezünk a folytatással, és hogyha érdekel titeket a munkánk, akkor nyugodtan nézzétek meg az élőfolyók.hu nevű oldalunkat, ahol folyamatosan a hírekkel tájékoztatunk benneteket, és ahol tudtok bennünket támogatni is. Mindenképpen osztjátok meg velünk a gondolataitokat a Facebookon keresztül, kíváncsiak vagyunk a ti véleményetekre is, és a nézőpontjaitokra ezzel a témával kapcsolatban. Isten áldjon benneteket, sziasztok!